Sok szeretettel köszöntöm a nézőinket és a hallgatókat, és sok szeretettel köszöntelek téged is, Robi. A mai beszélgetésünknek azt a címet adtuk, hogy hogyan legyek jól nő, mert hogy jó nőnek lenni és jól nőnek lenni nem ugyanazt jelentés. Habár a jó nő fogalma elég szubjektív, de azért mégiscsak arról szól inkább, hogy amikor a jó nő alatt értünk valakit, akkor egy ilyen maga biztos energiákkal rendelkező, vizuálisan vonzó nőre gondolunk, ahol ugye a lényét mozgató energiák értékeire nem nagyon fektetünk hangsúlyt, addig míg a jól nőnek levés inkább egy olyan energetikai komplexumra utal, amit nem lehet néhány mondatban megfogalmazni. A nők évezredeken, sőt talán évmilliókon keresztül be voltak szorítva a nemük adta biológiai és társadalmi elvárások szerepeinek. Ők vitték az anya, a szerető, a feleség, a betegápolás, a család otthoni ellátásának feladatai mellett a férfiak nemi vágyainak kielégítésére szolgáló intézmény nélküli ősi hivatást is, amióta világ a világ. A nők sokáig nem ébredtek tudatára annak, hogy a férfiak mellett elnyomásban, értékcsökkentett megítélésben voltak. Nem kell sokat visszamenni az időben ahhoz, amikor a fiúgyermek volt az érték, és ami miatt a női kollektívben kialakult a haszontalanság érzése. Az elnyomás miatt a nőkben rengeteg sérelem halmozódott föl, és a mélyebb elmei rétegekben olyan férfiakat támadó és büntető rétegek jöttek létre, duzzadva az időkön, generációkon keresztül, hogy a férfi-nő ellentéte és harca, mintha kilátástalanul tűnne. Hol és mikor jött létre az őstörténet alapján a férfi és a nő ellentéte, és miről szól valójában ez az ellentét és ez a harc? Miért érezte szükségesnek a férfi azt, hogy elnyomja, kihasználja és leértékelje a nőt, vagy ez csak mi nők érezzük ki? És mit követett el a nő, hogy ennyire magára haragította a férfit? Oké, okay, szia! Jó komplex ez a téma, tehát ennek nagyon-nagyon több ezer meg tízezer rétege van. Amit ma szeretnék vele csinálni a hagyományunkhoz híven, hogy beledobunk egy kis téglát a kirakatba, hogy a visszatükröződés ne vezessen minket félre. Mélyebbre megyünk, mint talában. Ez nem az én szakterületem, ez a következményt mondok, tehát a történelmünk, de hallottam olyat, Ulihez jobban ért, hogy akár egy millió plusz több millió évvel ezelőtt az első civilizáció csak nőkből állt. Okay? Ezt én hallottam, tehát úgy ismétlem meg, hogy nincs egy mélyebb háttértudásom, de meg utána tudok járni. A második civilizáció csak férfiakból állt, és akkor a harmadik civilizáció meg már nő és férfi. Na most, ugye bennem is akkor felmerül a kérdés, hogy oké, hogy szaporodtak, stb. Most abban nem akarok belemenni, de az történt, hogy valahol a múltban úgy a nők, mind a férfiak megrettentek a személyes erejüktől és a teremtő erejüktől. Erről írtam a könyvemben, az Uralt az elmében, 6. fejezetben, hogy mikor ezt a személyes erőt úgy használjuk, hogy valaki másnak kárt okoz, hatalmas bűntudatunk lesz, és elutasítjuk. Na most a nő ezt hallotta tőlem, csak a nézőknek megismétlem, mert nagyon fontos. A nőnek, nőknek bemagyarázták és elhitették velük, hogy ti vagytok a gyengébb, nem? Oké? Okay. Ez nem igaz. A nő az a teremtő erő. Beszéltünk sokat erről a káosz, kaotikus energiáról. Ez nem azt jelenti, hogy csapkod és vagdalkozik, hanem az, hogy az érzelem világ azt mondja, hogy hú, ez tetszik. Várjál csak, oda néz, szia cica, kis cica. Mozognak az érzelmek. Ha azt mondja a nő, hogy oké, ez tetszik,
megváltoztatom a véleményemet, és másra fókuszálok. Ez az a káosz. Az érzelem világnak az adaptációja és annak a mozgása. A férfiakban ez ugyanúgy megvan. Csak ez a szó, hogy káosz, ez olyan zavaró sokaknak, mert mindenki a viselkedésre próbál fókuszálni. Emlékszem, mindig mondom, hogy nem a fizikai síkot kell ütlegelni, hanem van még plusz 11 dimenzionális világ, amiben mi részt veszünk. Tehát ez a legnagyobb gond itt, hogy a nők csináltak valamit, valamiket, szép, jó, rossz, nem tudjuk. Viszont bűntudat keletkezett, és a bűntudat miatt ők elkezdték a saját teremtőerejüket, ezt a flow-t, ezt az áramlást redukálni. Bármikor mi magunkat leredukáljuk, a saját személyes erőnket is szépen tudattalanul finoman elkezdjük elherdálni. Amikor mi a személyes erőnket elherdáljuk, ez nem látható, ez olyan finom. Egy homokszem, még egy kicsit, tudod, és mivel ezrediket szad, az már egy marok nyom. És az történik, hogy amikor mi erőtlenségbe kezdjük érezni magunkat, elkezdünk haragudni a külvilágra. Tehát ez egy kicsit ilyen reverse, egy ilyen ellentét, csak mondom a hölgyeknek, hogy ha így látták, jogos. De ennek van egy magasabb verziója, és erre szeretnék rávilágítani most. Tehát jön egy ősi bűntudat. A nők csinálták, amit csináltak, tanultak, nem tanultak, figyelmen kívül hagytak dolgokat, a férfiak ugyanígy elrontottak dolgokat. Ez a teremtés lényege, hogy próbálunk, teremtünk, korrigálunk, ha jó, akkor ünnepelünk és csináljuk tovább. Bármi eddig, ami negatív volt, idézőben negatív, vagy sikertelen volt, azt az ego, azaz a sötét programozásaink elkezdi ellenünk felhalmozni. Ezt te ismered, ez ott van a kvantumkurzusban, hogy hogy lehet ezeket az okoló, újjal mutogató energiákat úgy semlegesíteni, hogy tényleg ne a másikra haragudjunk azért, mert mi ősidőben okoztunk valamit. Ez egy nagyon érdekes, kifordított kesztyű. Tehát a nőknek ugye el lehet hitetve, hogy ti vagytok a gyengébb, nem? Ez az erőtlenség, dualitás, polaritás, mert nőkbe keletkezett, ez eszméletlen dű teremtett. Amikor nektek elhitették, vagy veletek nők, ugye azt hiszem, ez érthető, hogy ti vagytok a gyengébb, nem? Automatikusan elkezdhetek versengeni a férfival, tudattalanul, innen jön az függetlenség árnya. Mondok valamit. Egy zseniális, pszichopata, sátáni programozás alatt álló civilizációban vagyunk, és voltunk. Ha ezt tudjuk, és tudjuk azt, hogy azok a szerepek és az arkoni programozások szándékosan tették lehetetlenné azt, hogy rálássunk az igazságra, akkor előbb-utóbb békét találunk. Soha senki nem mondta el, hogy kell jól nőnek lenni. A férfiaknak nem mondták el, hogy kell jól férfinak lenni. Németországban voltam még 2019-ben a COVID előtt, és ott tanítottunk, és elmentem ebédidőbe sétálni az erdőbe egy 50-51 éves férfival. És így mondtam neki egy-két dolgot, hogy hogyan kell jól férfinak lenni. Ugye a másik pólus is létezik, ezt mondja, hogy soha életében még erről nem hall. Majd gondolom, ebben az interjúban később rátérünk, hogy miért van ez a sok ellenségeskedés, ez a konkurensség, ez a viaskodás, ezek az erőharcok, és ő is mondta, hogy ő arról hallott, hogy legyen nagy pofát, fütyüljél, mondjál humorosakat, ami igazándiból egy támadás a nő ellen. Tehát a férfiak ugyanígy meg ez a dolog. Itt jön akkor a tégla a kirakatba, amiben mi jók vagyunk. Hogy a sátáni rendszer az gyűlölte a nőt.
gyűlöli a nőt. Ez borzasztó erős, de ez az igazság. És szinte mindent elkövetett mentális programozásokon, tudattalan hiedelmeken, félrevezetéseken keresztül, hogy a nőknek minél inkább keserűbb legyen az élet. Akkor erre bemutattak, vagy teremtettek egy olyan patriarchális rendszert, ahol a férfi uralkodott, de mondok erre még valamit, egy másik tégla a másik kirakatban. A sátáni rendszerben majdnem minden férfi nő volt, és majdnem minden nő férfi volt. És ebbe benne van a Princess Diana, az is férfi volt, Jackie Kennedy, az is férfi volt, majdnem mindenki, aki híres és a köznép előtt volt, és nőként jelent meg, az férfi volt, és vice versa. És azért fontos ezeket átbeszélni, hogy van egy kézzelfogható, szemmel látható világ, amiről te is beszélsz, és amiről itt beszélünk, viszont tudni kell, hogy szándékos támadás alatt volt mind a nő, mind a férfi. És az igazi okozat hiányában, az igazi recept hiányában az volt a cél, hogy a nő utálja a férfit, a férfi utálja a nőt, és ezzel veled beszéltük pont már talán egy éve egy interjúban, hogy ne jöhessen létre a mastermind. Igen, ez olyan, mint az oszd meg és uralkodjnak az elve. Annyira döbbenetes, nem, hogy a mai napig gyakorlatilag ezt a megosztó energiát tapasztaljuk, és itt Magyarországon. Ez Igen. nagyon erős, nem tudom máshol a világban mennyire, de azért tűnik, hogy igen, és nagyon érdekes, amit mondtál itt az Uli kapcsán, az jutott az eszembe, hogy annak idején én az evolúciós pszichológiában azt olvastam, hogy ugye az eredeti biológia, illetve az evolúciós pszichológia arra megy rá, hogy az eredeti lény, vagy ember az nő volt, és gyakorlatilag a nőből fejlődött ki a férfi. Ez lehet, hogy így stimmel azzal, amit Uli is mond. És még egy dolog jutott a kapcsán, hogy ez olyan, mintha férfiak félnének a nőktől, vagy nem is annyira a férfiak, hanem ezek a sátáni erők kezdtek el félni a nőktől, hogy támadni kellett őket. A teremtő erőtől? A gyakorlati síkon, ha belegondolsz, ott te is egy intelligens érett nő vagy. Beszéltünk is erről így a kvantumkurzus keretein belül, hogy egy nő 5 másodperc alatt tönkre tud tenni egy férfit. Egy csattintás. Bum. Ezt a nők tudják. Leredukálja, leszólja, bántja. Tehát van ez az aspektus is. Ez a szívtörés, a traumáját, amíg a férfinek nincs a szívtörés traumája, nagyon precízen a több száz réteg meggyógyítva, addig ő úgy fogja érezni, hogy a nő őt elutasítja. A férfi retteg az elutasítástól, ennek vannak ősi alapjai, és ennek vannak ebből az életből származó alapjai. Azért, mert a nő, és ez a női erő, ez olyan erős, hogy a férfi retteg tőle. Tehát, ahogy mondtad, a legtöbb férfi fél a nőtől. Amikor mi félünk valamitől, akkor mi kompenzálunk. Kompenzáció annyit jelent, hogy nem mondjuk ki azt, hogy félünk, nem tudjuk kifejezni az igazi rezgéseket, hanem átmegyünk egy önvédelmi funkcióba, és azt mondjuk, hogy mielőtt ez a nő nekem nemet mond, mondja az átlag férfi, én vagy elmegyek, és kikerülöm a fájdalmat, vagy beszólok, vagy, és akkor jönnek ezek a felszínes dolgok, ezek a bántó minták, mert a legtöbb férfi is tud, hogy bántó minta. Ez a legnagyobb baj. Nem látja az ember a saját mintái. Több tízezer minta van. Tehát azért fél a férfi a nőtől, mert fél az elutasítástól. Mert, és akkor erre jön még a pluszba, a rendszer is úgy volt megteremtve, kialakítva, hogy a nő nagyon okos, olyan, mint egy imádkozó sáska.
Néz, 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 keres, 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 ha itt van egy jó darab, te leszel a gyermekeim apja. Oké. Amíg ez a fázis van, addig mindenki nagyon happy. Csak az imádkozó sáska a aktus után megöli a fér, vagy a hizét a híme. És a rendszer is úgy volt megteremtve, hogy mivel a kapcsolataink nem stabil alapokra lettek helyezve, vagy akkor abból vállás, vagy valami ilyesmi, tehát vállás jött létre, és akkor a férfit meg a rendszer megtámadta mindenféle anyagi terheléssel, gyerektartás, asszonytartás, és sok férfinek tönkrement az élete. Most nem azt mondom, hogy a férfi nem felelős azokért, de a rendszernek volt egy olyan támadó aspektusa, a sátáni rendszernek, hogy a nőt gyűlölte, a férfit is utálta. Tehát ez egy őrjöngő, gyűlölködő világ, és ez az őrjöngés, ez a gyűlölködés az emberek elméjében van. És egy és egyféleképpen tudunk véget vetni ennek, amit most már csinálunk, te is, meg én is, hogy tanítok, hogy rá ébredni ezekre a mintákra, szembenézni a tükörbe, és azt mondjuk, ezt nem fogjuk tovább csinálni. Mert tönkretettük magunkat ezekkel a rossz programokkal. A nők erejük és képességeinek fokozatos öntudatra ébredése az elmúlt egy században azért rendesen felkavarta a női lét fontosságának és értékeinek megítélését. És úgy tűnik, hogy nem az egyensúly állt helyre, hanem hogy egy újabb egyensúlytalanság jött létre. Milyen tehát az univerzum alkotta úgy eredeti női energia és küldetés? Illetve mit ér, és hogyan nyilvánul meg az a nő, akinek sikerül ezeket az energiákat tisztán megélnie. Tehát ugye most alapvetően itt ugye a női energiának a minőségére, a különlegességére vagyok kíváncsi, mert annyira különbözőek a megítélések, és az asszociációk, és a hiedelmek, amik ugye jönnek nevelkedésből, kultúrából, vallásból, hogy már teljes téboly van egy kicsit az én fejemben is. De akkor, na de most milyen ez a női energia, amit a Teremtő adott nekünk? Ez megint egy 5-6 centis vastag könyv lehetne, tudod, erre a válasz, de minél integráltabb egy nő, annál kevésbé keresi a külvilágban a válaszokat. Minél integráltabb egy nő, annál kevésbé haragszik a külvilágra, annál inkább elfogadja önmagát. A rendszer, ami eddig volt, rendszerek, még nagyon sok rendszer fut párhuzamosan, itt a babilóniai rendszer, itt az egyiptomi rendszer, itt rengeteg olyan dolog és ráhatás van, ami az emberek elmébe játszódik le, hogy nem tudtuk, mi a helyes út, nem tudtuk, mi a recept, nem tudtuk, hogy hogyan kell kiszállni ebből, és pont ez volt a cél. Mondok egy pár alap dolgot, és ebből szerintem nagyon sok nő rá fog ébredni, hogy nagyon sok mindent jól csinált. Mert nagyon sok mindent jól csináltunk, csak mikor tényleg nincs jó térkép a kezünkben, akkor nem tudjuk, hogy ez most jó-e, vagy jó helyre vezet-e, vagy sem. A legtöbb, tehát az integrált, gyógyult nő az magabiztos. Ez egy olyan szó, hogy ennek van 100 jelentése. A magabiztos nő az szereti önmagát. A magabiztos nő az teremt. Ő nem fél a káotikus energiáitól, ami nem káoszt teremt, hanem hajlandóságot arra, hogy megváltoztassa a véleményét. Ez a káosz. Ebben nagyon sok minden benne van. Dekoráció. Most ma a kék, vagy mit tudom én, a hupilila, ezért ágy nem üt teszem fel, jövő héten veszek, ami más. Legtöbb pasiát, hogy kifekszik. Ez a kreativitás. Igen, de azért szólok, hogy mi nők is szenvedünk ettől a érzelmi hullámzástól, ami bennünk van. Tehát, amikor mi magunk sem értjük azt, hogy
most miért sírunk, most meg mi a bajunk, talán nekem se mondani. Ezeket, erre nagyon sok hangüzenetet hagytam belső körökbe, ezek a parts konfliktok, ezek a részkonfliktusok. Van egy része, mondja a nő, hogy ami Whoopi Lilajzét akar, de, és akkor ezt a két részt, ezt integrálni kell, ezek a részintegráció. Tehát tényleg muszáj, különben ez a kaotikus döntő képességünk átmegy egy sebzett döntésképtelenségbe, és ez is a bajunk, hogy nem tudunk dönteni, hanem döntünk, megáll az élet. 2018-ban, amikor elkezdtem tanítani a kvantum kurzusaimat, vagy bocsánat, kurzusomat, volt egy hölgy, és ő rák volt, tehát most tudod, nem akarok belemenni, tascendesek, minden, és egy édes aranyos volt, de állandóan cirkuszolt. Nem tudta még kezelni ezeket az integrálatlan részeit, és akkor volt egy Facebook csoportom, és valami eszmetlen így beszólt. És mondom, figyelj, te drogozol? Nem lehetsz ennyire tudod, ilyen kontrollálatlanul, vagy így magadon kívül, és ez az integrálatlan káosz. És akkor mondta neki, hogy integrál már magadba a részeidet, meg az árnyaidat, mert amúgy egy tök intelligens nő, és ez szükséges a nőknél, hogy tudni az elme struktúráját. A részek, az a töredezett elme és az árnyvilág. Jó, tehát erről is beszéltem, de ez is nagyon fontos megemlíteni újra. Mind a nőkben, mind a férfiakban nagyon profin megszégyenítették az emberi mi voltunkat és a kreatív mi voltunkat. A nő az egy kreatív lény. Ez a kaotikus, érzelmileg, olyan mint egy pillangó, hogy röppen, leszáll, megy tovább, ez egy nagyon fontos része a teremtésnek és a kreatív, ezt megszégyenítették. Tehát sokszor ezt azért mondom, hogy amíg ez a megszégyenítés ezzel kapcsolatban nincs feloldva, addig a nő tök jól csinálhat dolgokat, de furán érzi magát. Furán érzi magát, amiatt, hogy nő, amiatt, hogy ő teremt, amiatt, hogy van véleménye, amiatt, hogy ő változtatni akar valamit. Most nem akarom a pasikat ide belekeverni, mert ők is reagálnak erre, és akkor idomul a nő. Tehát ezt a sebzett, kreatív lényünket, ezt lényt meg kell gyógyítani. A nő az a kaotikus érzelemvilágon keresztül teremtő erő, a férfi meg a jóváhagyó. Miben különbözik a férfinak a teremtő ereje a nőnek a teremtő erejétől? Nagyon sok mindenben. Itt tényleg itt van a részletekbe bújik meg az ördög. Most jó értelemben. Tehát itt csodás lények vagyunk, csak nem tudtuk, hogy a másik az nem ellenség, hanem bennünk a másról alkotott vélemény az ellenség. Ezek a hiedelmek. Mibe különbözik? Más az orientáció. Tehát nem tudom, neked is megvan a magad iránya, ami neked tetszik. Nem tud, biztos szereted a természetet, én is szeretem, szeretsz kertészkedni, én is. Én viszont csomó olyan dologtól, amit átlagnőnek tetszik, nekem attól ketté áll a fülem. Ha valaki nekem küld egy V8-as motort, akkor az tetszik. Tudod, hát más a fiú, meg más a nőnek a tetszés és az értékrendje. A férfibe is van női energia, ami eddig meg lett tagadva, le lett redukálva, ki lett nevetve, emiatt a saját érzel, a nő, ez nem azt jelenti, hogy a férfi nőies, hanem az érzelem világa jelenti a nőjelet, az lett megszégyenítve. Most ezt az égiek ezt nem hagyják tovább, és azért vannak ilyen rosszul a férfiak, mert a belső elméjük, az érzelemviláguk takarítatlan. Mert ugyanúgy ezek a technikák szükségesek. Annyiba különbség, hogy a legtöbb nő nem logikus, hanem érzelmes. A legtöbb pasas meg inkább logikus, mint sem, hogy érzelmes. Az a egészséges, hogyha egy kicsit itt centerbe meg balanszba hoznánk mind a kettőt. Egy férfi nem tud úgy teremteni és gondolkodni, mint egy nő. Most legalábbis egy heteroszexuális férfiról beszél. A nőnek van egy olyan aspektusa, hogy ha azt jól csinálja,
minden harag kivetítés nélkül a férfira, az egy olyan vezető erő lesz az a nő, hogy a férfi egyszerűen, tehát jó értelemben fellángol a szíve. És ez eddig hiányzott, mert eddig az ellenséget láttuk a másikban. Ti nők, nektek eszméletlen isteni erőtök van, ezt sajnos nagyon sok spirituális közösségben ki lett gúnyolva és nevetve azáltal, hogy istennőket, meg mindenféle ilyen szemigád, meg demigádot játszanak. Nem az az Isten, ezek a sátáni félistenek, ezekből ki kell szállni. Az igazi női teremtő erő az a magabiztos nő, aki a férfit is tudja úgy segíteni az érzelem világába, hogy ez a két ember mastermindot és spirituális növekedést érhessen el. Okay. Igen, akkor ezt úgy értsem jól, hogy igazából igazán jót teremteni, alkotni, férfi és nő tud együtt, úgyhogy a nő hozza ennek az érzelmi oldalát, a férfi meg ennek a logikai oldalát. Igen, igen, de nincs, nem, ez nem fekete-fehér, hanem nagyon sok szürke tartomány egybeolvad. A férfi, én is nagyon intuitív vagyok, de amikor például Uli mond nekem valamit, régen rövid zárat kaptam, most már nem, mert integráltam ezt a csomó rövid zár konfliktus, és azt mondanak, hogy fogjuk, oké, okay, ráérzek, és azt mondom, hogy ez így fantasztikus, kérlek, teremtsd meg, vagy váltsd valóra. És ez a nőknek ez egy fontos dolog, hogy nem a férfi nélkül akar teremteni, hanem neki megvan ez az álma, ez a készség, ez a képessége, csekkel, tehát leellenőrzi, hogy nem ellene a férfiára akarok menni. A stabil férfi azt mondja, hogy ez gyönyörű, drágám, ez hihetetlen, ha bármit tudok segíteni, támogatlak, kessék, kérlek, csináld. És vice versa. A legtöbb férfi általában nem kérdezi meg a nőt, hogy most tudod, kékszínű gyertyakábelt, vagy pirosat vegyen a motorja, de ott is vannak a férfi irányából is hasonló ilyen hogy mondjam, egyetértések és kommunikációs lépések. Hogy én egy személyben mondjuk nőként akarok létrehozni valamit, mondjuk egyszerűen ki megfogalmazva, hogy egy vállalkozást adott esetben, akkor ahhoz, hogy ez jól sikerre tudjam vinni, akkor ugyanúgy kell működtetnem magamban ugye az én női vonalamat, az én női teremtőerőmet, ami magáról az érzelemről, a kreativitásról szól, de ugyanúgy kell magamban integrálva működtetnem az én férfi teremtőerőmet is, mert pont mondjuk egy vállalkozás az egy olyan témakör, ahol muszáj lesz stabil nézőpontot is lecövekelni valahol, hogy a stabilan meg tudjam tartani hosszú távon keresztül is sikerre tudjam vinni. Ez így megállja a helyét, tehát hogy egy személyben lehet mind a két energiával működtetve egy személyes vállalkozást sikerre vinni, hogy szükség van arra, hogy mondjuk, ha én nő vagyok, akkor férfi energiákat is bevonjuk ebbe férfi testben, úgy értem, hogy férfiakat is. Ez is egy jó komplex téma, mert ha megnézzük az eredeti mátrixi felállást, az ego, ördög, emi, ezek ugyanazok, tudod, a sátáni programozás, volt egy olyan hiedelem rendszere, hogy jogosan, nem jogosan, de elhitette velünk az, hogy ha valamit jól akarsz csinálni, akkor azt egyedül kell csinálnod. Ez bizonyíthat a földi síkon, ez a lázadó aspektusunk, mert a legtöbb ember, ahogy beszéltük most a nagy expert coachbe, hogy alkalmatlanságra és haszontalanságra volt programozva. Tehát ha tényleg valaki egy olyan vállalkozást szeretne, hogy működjön, még Napoleon Hill is vagy mondta, hát neki Andrew Carnegie mondta, hogy minden aspektusához értened kell a biznisznek. Tehát ez ugyanígy akkor ideillik, hogy a nőnek kell tudni a logikai részét, a férfinak meg az érzelmi részét, customer service, meg ilyenek. Na most, nem mindenben leszünk jók. Nem mindenben tudunk profik lenni. Lehet, hogy kicsit konyítunk valamihez, de az lényeg, hogy egy kicsit konyítsunk valamihez, és a régi rendszerben az volt, versengtünk, és az alkalmatlanság, megbízhatatlanság, az értéktelenségünk és a tolvajlásunk, ez a sok traumatizált szívtörés, ez uralta a
az egész világot. És ez oda vezetett, hogy bizalmatlanná váltunk. Most nem csak a férfi-nő kapcsolatáról beszélek, hanem az ember-ember kapcsolatáról is. Tehát te is, mint ahogy most tudod, van saját tudod, coaching bizniszed, meg ilyenek, tehát itt is észnél kell lenni, mert azért ez egy nagy felelősséggel járó ember életekkel, tudod, nekik segítünk, viszont ennek van egy ilyen férfias oldal és a biznisz oldala. Nem feltétlenül kell neked mindent csinálni, ha megtanult, lehet, hogy tudsz segítséget találni valaki máson keresztül. Ez eddig a régi rendszerben szinte lehetetlen volt, mert mindig valaki valahol kitaknyolt, és a becstelen árny történetek, a megbízhatatlanság, haszontalanság az a felszínre kerül. Az lenne ideális, és ez lesz az új földnek a domináns energiája, hogy ezt a sok sérelmet ezt elengedjük, erre kellenek technikák, ezt nem lehet egy gyors beszélgetéssel megoldani, és egymásnak segítünk, úgy a nő a nőknek, mint a férfi a férfiaknak, és a nő férfi férfi nőnek, hogy ne a vetélytársat lássuk a másikban, hanem a partnert. Ez nagyon át kell drótozni a buksit, mert nagyon szándékosan félre lettünk vezetve, és tudod, ahogy veled is sokat beszélgetünk így a offline-on, nem lehet másképp tényleg csak ránézni ezekre a nagyon profi, de nagyon pszichopata mintákra belemenni és elengedni őket. Senki nem áldozat, áldozati mintáknak vagyunk a rabjai. Olyan nincs, hogy áldozat. Amikor egy alacsonyabb nézőpontból nézzük a világot, akkor úgy tűnik, hogy van, de mindent mi teremtettünk az elménk. Na most, mondok erre még valamit, és hagyom, hogy kérdez. Minden áldozati minta, minden sikertelenség, minden örjöngés az az erőtlenségünknek egy funkciója és verziója. Az elutasított erőnk, személyes erők, ebben az esetben a női erőről beszélünk, az okoz bántást, az okoz szegénységet, az okoz minden olyat, amit mi nem kívánatosnak titulálunk a földiségon. És olyan sok pici részre szét van töredezve, hogy amíg az ember tényleg nem ül le, és kezdi el ezt oldani mentorokkal és tanulással, addig nem lát rá. Mondok erre egy példát. Az expert coachban említettem, hogy a nők manipulatívak. Tényleg azok. Oké, okay? Semmi gond, az egy minta. Ez is a manipuláció és az erőtlenségnek egy kompenzációja. Az igazán erejében lévő nőnek nincs szüksége manipulálni, össze-vissza lódítgatni, tudod? Mert most például az is van, hogy kell jól nőnek lenni. A nőnek meg kell tanulni bízni önmagába, meg kell tanulni úgy a férfival közreműködni, hogy ezt ne manipulálni kelljen, hanem közreműködjenek. Magyarul a férfiban is meg kell tanulnia bízni. Pontosan. És bízni magát. Ez mind a két oldalról, ez nem megy másképp, és a nőnek, tudod, évekig tanultam a nő-férfi pszichológiát, de nagyon érdekes, hogy a nőknek van egy olyan kívánság, és tök jogos, hogy szeretne egy olyan férfit, aki átlát rajta, és nem tudja manipulálni. De ettől függően manipul. És nagyon érdekes, és ezek minden túlélési stratégiák, és a nőnek ezek úgynevezett checklist, egy bizonyos, egy ilyen megfelelési lista, amit a nő tudattalanul futtat. És amikor, és itt az, amit akarok mondani, hogy ha a nő talál egy olyan férfit, aki átlát ezen, és azt mondja, hogy oké, cicuska, az édes aranyos, de a nő fel fog erre a férfira nézni, lehet, hogy megrettem, mert nem érzi magát érdemesnek az ilyen típusú férfira, és elutasítja. Látod, hogy működünk? Tele vagy mindenféle ilyen nagyon furinka szabrutinokkal, és ezt azért mondtam el, mert a nők ugyanígy viselkednek.
és azért próbálnak egy alacsonyabb szinten halászni, horgászni, mert az még biztonságos, és az belefér az ő mentális programjaikba. Igen, valóban én úgy érzem, hogy nekünk annyira fontos az, hogy a férfiak értsék a mi érzéseinket, mint amennyire a férfiaknak fontos az, hogy mi értsük, hogy nekik mennyire fontos a siker például. Mert azt például úgy látom, hogy a férfiaknál egy nagyon erős mozgatóerő tud lenni ez a siker, meg ez a sikeresség, hogy ők a férfiasságukat tudják úgymond maguk előtt és mások előtt is bizonyítani. És sokszor az érzésem is az, hogy ezek a támadó viselkedések, ezek az elnyomó viselkedések a nők irányába pont innen erednek, hogy ők nagyon sikertelennek és kudarcot vallottnak. Érzik magukat, magyarul nem érzik magukat elég férfinak. Hát megpróbálják valahogy kicsikarni a környezetükből, meg a nőkből, hogy akkor ők férfiasak, vagy férfiak lehessenek. Ez sok síkon fut, mint minden. A férfiaknak külön tréning kell ahhoz, hogy integrálják magukba azokat a diszonáns programokat, amiket ők a nők ellen hordoznak és tartanak. A férfi úgy van biológilag tervezve, hogy stabil cölöp lehessen, vagy legyen. Ez nem azt jelenti, hogy érzéketlen, hanem egy olyan integrált pillérnek kéne, hogy legyen, amire a nő rá tud támaszkodni, mind érzelmileg, mind anyagilag. Na most itt van egy nagy kihívás. Most a férfiakról beszélünk egy percig. A férfinak nem kell egyetérteni a nővel. A nő nem várja a férfitól, hogy ő most a zucchini levesről, meg a színekről, meg a tudod, mindenféle virágokról beszéljen. Csak mondja, hogy igen, szívem, de nagyon szép, tök jó, köszönöm. És erre vágyik a nő. Én is Ulival, tudod, ő is egy cica lány, csinálja minden, mondom, figyelj, nagyon ügyél vagy, ez tök szép, approved, jóvá hagyom, nagyon szép, szeretlek, csinál tovább. És igazándiból csak ennyire van szükség. És a legtöbb férfi úgy van programozva, mint minden ember a Földön, még ki nem ürítjük az elménket, hogy van egy úgynevezett ez a needy aspektusunk. Ez a próbálunk a másik kedvébe járni, és ez az úgynevezett vonzalom buster, ez a vonzalom tönkretevő energia, hogy túlságosan próbálunk a másik kedvébe járni. Ezek veszteségi traumákból jönnek, ki nem hevert veszteségi traumákból, ezt tudod. Tehát a nőknek, amit én javaslok, nagyon komplex ez az egész, nem lehet összefoglalni, tudod, erre összeraktam a rendszert, ami egy éves képzés, úgyhogy éjjel-nappal csinálja az ember, hogy én azt javaslom, hogy találjon békét maga a nőiességével, a férfi a férfiasságával, és keressünk olyan partnereket, akivel együtt tudunk nőni, spirituálisan és kapcsolaton belül. Muszáj félretenni ezt a te narcisztikus, tudod, ez meg a mindenki az, erről beszélek. A mi általunk alkotott vélemény a másikról, az a mi hiedelmünk, amit a másik lejátszik, és csak azért vannak ezek a hiedelmek bennünk, mert nem vagyunk még integráltak. Amikor mi egy másikat támadunk, az a mi erőtlenségünk. És tudod, hogy milyen komplex a támadás pszichológiája. Legtöbbször csak az önvédelmi aspektusait látjuk, hogy te maradj ott, hagyjál békén, erről már ne beszéljünk, tehát ezek önvédelmek, de az alatt mindig van egy felfegyverkezettség, és ezek a felfegyverkezett, integrálatlan aspektusunk vezetnek betegséghez és immunrendszer problémákhoz. Nagyon komplex, de tudod, te is, ahogy egy vezetői szerepet bevállaltál, azáltal, hogy itt vagy velem, meg velünk, adott tovább a magadon keresztüli oldáson keresztül adott tovább a bölcsességet. És erre van szükség az új földön. Mennyire meghatározó a nemünk abban a szempontból, hogy amikor úgy döntünk, hogy lejövünk ide a földre, és inkarnálódunk egy női testbe, akkor egyúttal azt a feladatot is vállaljuk magunkra, hogy női testbe születés lévén ezeket a női energiákat
megéljük, megtanuljuk, megélni és közvetíteni és áramoltatni magunkon keresztül, hogy ez nem annyira feltétlenül fontos mondjuk egy lélekszerződés szerint valakinek, aki reinkarnálódik, és elmondom, hogy miért kérdezem ezt, mert hát azért nagyon-nagyon sok nő van, aki ugye a női testben van, de gyakorlatilag dominánsan férfi energiákat működtet és él. És sokszor úgy tűnik, hogy ez annyira mélyen kódolt benne, hogy mintha nem is értené a női létnek ezt a finomságát. Mennyire feladatunk ezt, hogy női testben tényleg megtanuljuk ezeket a női energiákat, vagy annyira nem fontos, mert mondjuk egyedi életút alapján lehet, hogy valakinek nem ezt kell tanulnia, csak éppen valamelyik nem mellett le kellett tanulni a voksát. Ahogy mondtad, ez a lélekszerződés mind le van írva. Nagyon-nagyon precízen. Ez az asztrológiai a térképünkben is ott van. És onnan tudjuk, vagy tudod, vagy tudhatjátok, hogy valami nincs rendjén, vagy más az irány, vagy más irányt kéne felvenni, hogy nem érezzük jól magunkat, feszültséget ér az ember magában, és diszonancia jelenik meg. Azért nagyon kell tudni az érzelmvilágunkat dekódolni. Ahogy te mondtad, vannak olyan nők, akik egy elég férfias energiával bírnak, lehet, hogy nekik pont ez a feladatuk, lehet, hogy pont erre iratkoztak föl, hogy egy női testben érezzék, vagy tapasztalják meg azokat az energiákat. Na most, ez onnan, ha ez az illető tényleg jól van, szereti magát, szereti az életet, és a fizikai síkon is működnek a dolgok, mert az is fontos. Ha a fizikai síkon jó az egészség, jó a pénzteremtés, jó a párkapcsolat, akkor satszper kb. Rendben van az alvilágunk. Ha nem, akkor ott valamit tudod csavarni kell, meg állítani kell. Mondok erre valamit. Tehát én nekünk, tudod, van ez az életanalízis. Mi a lányvállalat vagyunk ennek a német vállalatnak, és nekem például az van, hogy négy női feladatot kell vállalni, és nulla férfi. Teszk, ezek nem energiák. Ez nem azt jelenti, hogy nem vagyok férfias, hanem amire nagyon rá kellett feküdnöm, az, hogy az érzelem világomnak legyek mestere, és másoknak segítsek abban. Most ezt csinálom, de ez nekem azért volt furcsa, mert én is szerettem csöndbe lenni, hátra vonulni, mint az árva gyerek. És tudom, én fiús dolgokat csináltam, szereltem, bicsköltem, kocsi, minden, forrasztottam, tehát tök jó voltam, viszont ha ezt nem látom meg ebben az életanalízisben, hogy nekem ez egy lélek szerződésben egy elvárás, akkor soha nem csinálom, és lehet, hogy a mai napon nem vagyok jól. Ezt, és akkor látod, tehát vannak női energiák, vannak férfi energiák, vannak női fel a cselekedetek, és vannak férfi cselekedetek. A kettő nem ugyanaz. És nekem is ez azt mondta, ez a cselekedet, ez a task, ez a feladat, hogy tanulj meg ebből a nagyon erős férfi skorpió energiából úgy egy lágyabb érzelemvilágnak is a tudatába válni, vagy úgy, hogy a kezebe tud tartani, hogy másoknak ezt át tud adni, egy férfi energiából, ami egy logikus, ez a bum-bum-bum, de ne legyen csak férfias. Tehát ez az én esetem, azért mondtam, hogy ilyen is van. Nagyon furcsa kérdésem lett most, ezen gondolkoztam, hogy ugye a maga a női energia, az maga a káosz, ahogyan te is elmondtad, miképpen, illetve maga az érzelem, és ők ugye az érzelem világnak az úrnői, akkor miért a nő kapta a szülésnek a feladatát, amely ugye egyfajta belső érzelmi rendíthetetlenséget, illetve a testhez, az anyaghoz való viszonynak egy ilyen nagyon stabil erejét és viszonyulását kívánja meg? Lehet Szerinted rosszul miért? közelíteni meg ezt a dolgot, de hogy érted, mit akarok ezzel kérdezni. Ja, nem tudom így, vár szerinted miért? Neked milyen lehet? Bíztam benne, hogy te adod meg erre a választ. Ja, aranyos, hogy megkérdezem Uli. Most erre nem akarok, tudod, semmi olyan választ adni, amiben nem vagyok 100%-osan biztos, és
És most nem akarok semmit mondani erre, de majd utána. Jó, akkor ugorjunk tovább. Oké. Viszont a női energiák ugye elemi része ez a destruktív megnyilvánulása, és hogyan kapcsolódik ez a nőnek a teremtő mi voltához? Tehát, hogy hogyan tud egyszerre teremteni és pusztítani a női energia? A Volt szak... egy nagyon jó példád azon a folyóval, amikor erről Igen, beszéltünk. igen. Ha a szavaknak így az ijesztő erején túllépünk, akkor ez a teremtés pusztítás, ez nem olyan, hogy felépítek egy házat és felrobbantom. Tudod, ez jelenik meg általában az emberek elmében, de ez arról szól, hogy minikor leesik az eső, teremt, el is párolok közbe, pusztít. Tehát, hogy mondja, tehát mindennek van egy úgynevezett körforgása. A női energia ez az érzelemvilág. Tehát, hogyha most tényleg fölkeltél, jól vagy, az egy gyönyörű energia, az egy teremtő energia. Estére elfáradsz, akkor meg lefekszel. Ez egy a pusztít. Tehát nincs, hogy mondjam, pusztítás az nem rombolást jelent. Ez azt jelenti, hogy az előtti energia állapotot most vagy takarékra teszem, vagy most figyelmen kívül hagyom. Ez a lényeg. És ha nők ezt el tudják, tudod így fogadni, hogy ez az ő szerepük. Teremteni, átérezni, átidomítani, átalakítani, és amikor tényleg az úgy nekik jó, akkor akkor megjelentetni. Ez a férfi energia, ez a megjelentetés. Jóvá hagyom, tessék. Veled beszéltünk egy olyan metaforáról, ez a folyó. Amit te is említettél, hogy a folyó folyik, mindig jön új víz, tehát új, tudod, hogy folyik, új vízcseppek, új molekulák, új stb. Ez a teremtés. Ami már átmegy a mi, hogy mondjam, rajtunk túl, az már a pusztításhoz tartozik, az elmúlásnak az energiát képviseli. Ez a folyamat. Jön, megy, és így tovább. És neked említettem ezt, vagy nektek, tudod így a kvantumban, hogy akinek a szíve össze van törve, ettől a legszebb és legegyszerűbb metaforától elkezdhet fájni a szíve. Mert nem tudunk veszíteni, nem tudunk már többet látni, hagyni, menni, elmúlni, mert ezek a traumatizáltságok bennünk arra ösztökélnek, hogy ne is nézzünk a folyóra, ne fogadjunk el újat, mert abból csak távozás lesz, abból csak rombolás lesz. És ezért kell a traumaoldás, hogy az új földet meg tudjuk alkotni, ne a félelmekből, az elmúlástól való félelmekből, ne a veszteségekből, hanem hagyjuk, jöjjön. Ami nem fér el a jelenlegi konténerbe, az távozik, ez a folyó. Ne sirassuk, gyászoljuk, ami ment, hanem ünnepeljük azt, ami jön. És nem tudjuk ezeket a dolgokat úgy megcsinálni, amíg nem vagyunk integráltak az elmébe. Tehát ez fontos, ez a definíció, hogy a pusztítás, rombolás az nem fizikai, hanem egy addigi állapotnak az elengedése. Igen, nem akarok hülyeséget mondani, mert én nagyon nem értek az asztrológiához, de nekem ez olyan, mint hogy de Plutónak az energiája, már amennyit én tudok és olvastam, így emlékszem Skorpiónak is az uralkodó bolygója talán, hogy ugye ő, persze, ő rombol, de csak azt, ami már túlment az idején, aminek már nincsen helye, ahol fel kell húzni az ujjat. Igen. Lehet, hogy kicsit a Főnix madárnak is az analógiájára erre jó, hogy el kell égjen, hogy aztán a hamvakból újjá tudjon épülni, de ahhoz előbb el kell, hogy pusztuljon valami, ahhoz előbb re kell radírozni a föld felszínéről, hogy a Igen. helyébe be tudjon lépni az új. Ez nagyon nehéz, mert tényleg több ezer síkon futnak ezek a dolgok, és amíg a traumáink nincsenek feloldva, addig fájdalommal fog járni mind az új, mind a régi, vagy mind valaminek a távozása. És az, hogy valami távozik, az nem rossz, de mi úgy fordítjuk, mint a folyó. Az nem rossz, hanem folyik tovább. Tudod, tehát így nagyon egyszerű szinten, és igen, tudod, tehát a skorpiónak is van ez a halál
újjászületésnek ez a ciklusa. Azért is, mikor a csillagmagok visszajöttek a jövőből úgy, hogy lerombolják ezt a mátrixot, ehhez is kell egy olyan tudatosság, egy olyan elmei tisztaság, hogy le tudjuk rombolni ezt a sátáni rendszert. Rengeteg ember görcsösen kapaszkodik bele, ezt úgy hívják finomabb körökben, hogy az ego világa. Ez a sátán világa. Mi van ebben olyan csodás? Miért kapaszkodik az ember görcsösen? Mert nem tudja, hogy mit csinál. Tehát ez is, tudod, ez hagyni kell menni, ami nem működik. Viszont olyan sok sikertelenségünk volt, meg traumánk volt a múltból, hogy már az a kicsi, kézzelfogható eredmény is, még akkor is, ha nem száll, már az is, tud, valamilyen szinten próbálom görcsösen kapaszkodni ebbe. Az embereknek nagyon nagy munka, vagy nagyon nagy munka vár az emberekre. Eszméletlen elmetakarítás kell csinálni, mert minden, ami itt van körülöttünk, azt mi teremtettük a buksiba, az elmei programjainkkal. Ezt azért mondom, mert az ember tényleg rálát, hogy ami van, van, ezt mi teremtettük, viszont ha elengeded, ezt tudják, hogy átadás, surrender angolul, akkor tudjuk az újat befogadni. Mindenki arról álmodozik, hogy nekem is írtak a minap, hogy mit tudsz mondani, Robert, mikor múlik már ez a szegénység? Akkor, mikor a buksidat kitakarítod. Miért a szegénységet bálványozod? Az a te elmédben van. Én nem vagyok szegény, te miért vagy? Mert a te elmédben ott van a sok rossz program, mert nem tudsz elfogadni újat, meg görcsösen kapaszkodsz egy sátáni programhalmazhoz. Oké? Okay? Le kell tudni hagyni, rombolódni a régi programokat, amik nem működnek. És az emberek nem értik, hogy ez nem vicc. És minél tisztább az elmény, annál kevésbé befolyásol minket az új érkezése és a régi távozása. Ünnepeljük mind a kettőt, mert tudjuk, hogy biztonságban vagyunk, tudjuk, hogy minden a legnagyobb teremtői szeretetben és logika szerint működik, és az egónk, azaz a sátáni programozás nem játsza az Istent. Ez volt a legnagyobb bajunk. Isten ellenes volt az ember, az ego próbált mindent kontrollálni, és közben támadta a teremtést, támadta a biztonságot, támadta a szépségét, szépséget és a flow-t. És mert azt mondja, hogy figyelj, mutatunk valamit. Nem látsz ki a fejedből, kis szíve. Nem kell, ne viaskodj. Szeretünk, szeretnek, engedd el ezt a rossz programot. És amíg az ember nincs ezzel a kaotikus női energiával tisztában, addig nem fogja tudni elengedni az önpusztító mintákat. Mik a női létnek az árnyoldalai, és most elsősorban nem arra vagyok kíváncsi, hogy nyilván az eredmény, de hogy mik azok, amiket alapvetően a legtöbb nőnek, vagy általában a nőknek integrálniuk kellene magukban, te hogy látod? Hát sok életút van, tehát tudod, erre 10 000 válasz is lehet. Tehát az a lényeg, hogy mi az az út, amit a nő a szívében érez, hogy neki az jó. Mindenkinek más. És azért meg kell szabadulnunk a versengési mintáktól, mert a te utad nem a másik nő útja, és így tovább. Tudod, mi nem versengeni vagyunk itt, hanem a teljességhez hozzáadni. Vagy a teljességet alkotni a magunk ajándékával. Attól függ a válasz, Szonya, hogy milyen területen nézzük. Ha a párkapcsolati téren nézzük, és ez ott van az expert coachban, tudod, ezt megosztottam, akkor a nőknek az árnyai meg kell, integrálni kell magukba azokat a szexualitást és a szexet elutasító árnyakat, amik szégyent okoznak. Rengeteg ilyen van, főleg a szexuális traumából eredően, hogy na, oké, ez is megtörtént, úgy érzem magam, mint egy szajha, mint egy ká, mint egy és ezeket muszáj integrálni, mert különben ez lesz a domináns minta, és nézd meg, hogy nem is kell messze menni, a környezetedben ott van, az én környezet ott van, hogy
Amíg az ember gyógyulatlan, és szinte mindenki eszméletlen gyógyulatlan, addig a saját gyógyulatlansága szerint próbálja kontrollálni és leredukálni a külvilágot. Kislányom, vigyázz ezzel a Bencével, mert szóval a Bence a legjobb, tudod, a legjobb fejcsáva íze az egész faluba, viszont neki, vagy az ő anyukájának ott volt a bántás, és az ő gyógyulatlan traumáját kivetíti, visszafogja a kislányt, és megszégyeníti azt az egészséges vágyát, ami esetleg boldogsághoz is vezethetne. Tehát a kapcsolaton ezeket a szexualitással, a szexuális vágyjal és az egészséges szexuális vágyjal kapcsolatos árnyakat el kell engedni. Anyagi téren, ahogy említettem, a nők nagyon erős lények. Ott ugye ott vannak, van ez a queer, van ez az értéktelenség, ez mindenkiben ott van. Akkor az érdemtelenség, a méltánytalanság, ezek nagyon erős árnyak, és nagyon sok, több ezer síkon megjelennek. Ha átnézzük, akkor még mi van? Tehát, és akkor van egy olyan, erről bele beszéltünk nemrég a kvantumban, hogy van a függetlenség árnya. És ez a függetlenség, ez egy átmenetileg egy nagyon jó, hogy mondjam, egy lépcsőfok. Van egy egészségtelen függetlenség, és van egy egészséges függetlenség. És eddig az emberek az egyikről tudtak. Csak az egészségtelen függetlenség, amit hogyha felhasználunk, mint egy átmeneti fázis, akkor az oda vezet, hogy tök jó lesz a nő. Oda vezet, hogy nem haragszik a férfira, és ünnepli a nőiességét. Az egészségtelen függetlenség az erőtlenségből jön. Ezt neked mondtam többször. Az emberek nem szeretet hiánya, legnagyobb van erőhiány. És olyan sok féleképpen, tízezer része szét van szakadva, hogy ha tényleg az ember egy kicsit leül, és átvizsgálja ezeket a programokat, akkor jön rá, hogy tényleg itt is átadtam a személyes erőmet, itt se vállaltam magamért felelősséget, itt se mondtam nemet, itt se mondtam igent, és tovább. Tehát ez a pár így gyors ötlet, aztán te is tudod, hogy itt egy olyan kacifántos, ilyen kvantum, és spirituális, pszichológiai háttér fut, hogy aki ezt megtanulja, az nagyon jó lesz, aki tanulgatja, az jobban lesz, aki nem tanulja, annak meg tudod, valamit csinálni kell, mert vagy mentorokkal, vagy mentoroktól segítséget kéne, mert nem adnak az égiek engedélyt arra, hogy ezt a mentális tunyaságot, az elmei, hogy mondjam, háttérprogramjánk ismeretlenségével vagy teremtsünk tovább. Igen, és itt a függetlenség árnyához kapcsolódik a következő kérdésem is. Ugye a nőknek talán az egyik legnagyobb félelme, most így jelenkorunkra, ahogy körbenézek, de aztán lehet, hogy magamban indulok ki, hogy a sérülékenységünknek és a kiszolgáltatottságunknak a kihasználása. Tehát, hogy azt ki fogják használni. És ugye ezzel a biztonságunknak, vagy a férfinknek az elvesztése. Hogy legyünk sérülékeny nők, akik rábízhatják magukat a férfira, és erősek, önállóak egyszerre. Nekem még ez a kettő kicsit szétcsúszik, és meg tudjuk ezt egyáltalában lépni a férfiak változása nélkül. Oké, okay. Nagyon szép a kérdés, mert ez már az építő jellege az új társadalmat, ahogy tudod, mint vezetők be kell vállalnunk, hogy újraépítünk egy eléggé lepusztult, lerombolt, de érzelmileg lerombolt, nem csak fizikailag, világot. Mondok egy pár problémát, ami eddig volt, és ha tudjuk, hogy mi a probléma, akkor tudjuk, hogy mit kell korrigálni. A legnagyobb probléma, hogy a nők igent mondtak olyan férfiaknak, akikből nem voltak szerelmesek. Igent mondtak, olyan partnereket választottak, akik nem a női erejüket és az egészséges mi voltukat táplálták, hanem egy kompromisszumos szituációba ment az egész. Ezt a férfiak is csinált, én is csináltam, tehát tényleg nem arról szól. Nem volt meg az önbecsülésünk, az önszeretetünk ahhoz, hogy azt mondjuk, hogy figyelj, van benne potenciál, de a jelenlegi mentális állapotodban most nemet mondok. Köszönöm. És mind a férfinak, mind a nőnek meg kell csinálni. Ahogy tudod, említettük a régi X, Krix, Kraxos teremtettségünkben a nőknek a magasabb lénye férfi. Amíg ez a nő haragszik a férfi, a magát támadja, a magasabb lényei támadja, addig nincs kiút. Addig csak azt tudja be
vagy teremteni, vagy látni, szűrni a világba, amit ő hisz a maga struktúráján belül. Ez a férfira ugyanúgy igaz. Amíg a férfi nincs meggyógyulva, traumatizáltságát feloldva, meg az ány struktúrája, tudod, integrálva, addig a nőbe azt fogja látni, ami önmagán belül sebz. Kérdés, ugye van ez a vulnerability angolul, ez a sebezhetőség. Ennek két jelentése van, és még több is. Az egyik az, hogy sebezhetőek vagyunk, nem vagyunk biztonságban, fú basszus, menjünk, tudod, fedél alá gyorsan. Oké? Amikor ezt integráljuk, a sebezhetőség azt jelenti, hogy már sebezhetőek vagyunk, ezt egy páran ki is fogják használni, viszont a teremtő által védve vagyunk. A sebezhetőségnek, hogy a magasabb rezonanciás definíciója az, hogy már nem érdekel, hogy ki mit mond rólam, már nem vagyok triggerelve, és ha olyat mondanak, ami egy kicsit kibillent engem, azt én tudom, azért felelősséget vállalok, azt magamban megoldom, integrálom, feloldom, de nem vagyok már más véleményére úgy ráutalva, hogy az én túlélésem, hogy az én önbecsülésem a külvilágon múljon. Ez az igazi, a magasabb rezgésű sebezhetőség. Mi a válasz? Ezt mondtam ezeszer, önmunka. Profi önmunka. És erről írtam az Uralod az MVC könyve 6. fejezetben a sebezhetőségről. Nem könnyű. Szónya azért, mert vannak sebeink. És amíg a sebek nincsenek gyógyítva, addig a sebek fordítják a külvilágot. Itt vigyázz, itt már kitártad a szíved, itt már adtál többet, mint biztonságos volt. Bum, mi történt, látod? Na, itt esetleg többet. És az a lényeg, hogy ezeket tényleg mind meg kell gyógyítani. Megemlítem ezt itt, úgy érzem, ide illik. Veled beszéltük pont ez az interjú előtt, hogy van a szívünk, az emberi szív, az az igazi kontroll, hanem, vagy a kezelőpult. A szívünket, a mélyállam, a sátáni program az egy szándékosan 10 000 darabra szétzúzta. Ezt kell meggyógyítani. A törött szívünket körülpakolták több 10 000 tőárny, trauma, veszteségek, bántások, és több sötét árnya. Tehát olyan, hogy ide kell visszatalálnunk a szívünkhöz, de ez csak akkor megy, hogyha hajlandók vagyunk áttörni ezeket a pajzsokat, amik a mi árnyaink, és a mi rossz hiedelmeink. A sebezhetőség azt jelenti, hogy már nem kell ezeket az árny és hiedelem történeteket táplálni, hozzáférhetőséget adunk a szívünkhöz, de nem félünk a bántástól. Hidd el nekem, és hát tudod, a skorpiók nagyon-nagyon félénkek, attól függetlenül nagy pofája van, azért nagyon óvatosak vagyunk, és ez mind traumatizáltságból jön. És tudod, hogy én is lebontottam ezt a több 10 000, 100 000 programot, ahogy összeraktam a rendszerben, most már ott vagyok, hogy már sebezhetetlen vagyok. Tudom, aki sebző szándékkal közelít, azt én nagyon tudom. Bölcsek vagyunk, ez kikapcs, de már nincs félelem. Van egy olyan magasabb rezgés, egy teremtői védelem, egy olyan biztonságérzés, hogy magam lehetek, kedves lehetek, aki, tudod, így cirkuszol, kap egy tockost, megy az élet tovább. Az új földön nem arról fog szólni, mint a régi földön, mindenkit szeretni kell ezzel a háromdimenziós definícióval. Sokszor a szeretet arról is szól, hogy megmondjuk, hogy te ezt nem csinálod velem. Ezeket hívják határoknak. És eddig ez is hiányzott. Ahogy integráljuk magunkat vissza, úgy egyre inkább a sebezhetőségünk átmegy egy itt vagyok, tessék. És most mit akarsz? Tehát van egy ilyen nagyon-nagyon magabiztos, egy önszeretet énünk, nem félünk a külvilágtól, mert a külvilág támadása az két oknál fogva van.
a mi integrálatlan, elutasított részeink, és a másik, hogy annyira fényesek lettünk, hogy a sötét fraktáljainket ez irítálja. Irítálja. Jó? Tehát akkor ez van. Nagyon-nagyon fontos. Mondok egy olyan szót, amit tök ismerős, de tényleg nagyon fontos. Az önszeretet. Minden olyan szituáció, amikor minket triggerel a külvilágot, nincs önszeretet. Ha valaki kihoz minket a sodrumból, ott nincs önszeretet. Ha valaki idegesít, irritál, ezek már DNS, meg tudod, nagyon ilyen mély tőárnyakban van, ott nincs önszeretet. És ezeket kell szépen integrálni, segítségre, mentorokkal, mint ahogy te is csinálod, meg te is segítesz, és eljut az ember egy olyan pontra, hogy szeretem magam, jó a testemben lenni, szeretek a teremtővel kapcsolatban lenni, és úgy osztom meg magam az isteni ajándékot, a szent grál, és az én tudatosságomat, hogy az mindenkinek a javára váljon. Pont ide kapcsolódik ez a nemet mondás. Az utolsó kérdésem, mert ugye ez nagyon fontos, ugye a határhúzás, ahogy te is mondtad, hogy önmagunk érdekeit azt tudjuk képviselni, és ott, ahol azt kell mondjuk, hogy nem, ott nemet tudunk mondani. De a nőben van egy másik fajta nem energia is, vagy így fogalmazzam. Ez az egyik meghatározó jelenség a nőnek, hogy nagyon tud nemet mondani, és ezt fogalmazhatnánk úgy is, hogy ez a nem akaratnak az energiája. De ez honnan ered? Sérülésből? És ugye hol van a különbség az egészséges nem, vagy a határhúzás nem, és az egészségtelen nem között? Mit kell itt a nőknek integrálnia? Nagyon, ez is nagyon komplex, mert nemet mondani tudni kell. Az egyik oka, a fő oka annak, hogy az emberiség nincs jól, hogy nem mondott nemet. Nem mond nemet a nő, az ember, mert fél a következményektől. Ha nemet mond a nő ennek a férfinak, mit fog enni holnap, ha a pasi bedühödik? Ha kirúgja? Nincs pénz? Tudod, tehát minden szinte a túlélésnek volt egy ilyen verziója. Meg kell tanulni a nőnek magabiztossá válni. Mondjon nemet. És sajnos ez a túlélés, és ez a pénz, ez a babiloniai pénz, és az szerinti gondolkodás nagyon sok kárt okozott bennük. Mert ha tényleg nagyon le akarjuk egyszerűsíteni a dolgot, pontosan tudja mindenki, hogy mit szeretne és mit nem. Van egyszerű. Oké? Okay? Mit szeretné? Jó szex, jó kapcsolat, egészség, pénz, okay, ennyi. És akkor miért nincs ez meg? Miért vannak olyan aspektus az életedben, ahol ez még nem százas? És akkor itt jön az önmunka. Tehát a nőnek meg kell tanulni kiállni az igaza mellett és az ereje mellett. A nők nem álltak ki az erejük mellett. Férfiak nem álltak ki maguk mellett sem, csak most a nők a fókusz. A másik, a nő azért mond nemet, a másik aspektus, a bot másik vége, mert értékeli önmagát. Én is, mint egy coach, meg egy integrált, magas tudatossági férfi, én rengeteg nemet mondom. Nem. Nem érdekel, nem fér bele. Nem így működik a világ. És azért fél a nő a nemet mondástól, mert fél a reakciótól, hogy az mit vált ki. Az, akinek a szíve össze van törve, az nem fogja tudni a nemet elfogadni jól, mert az elutasításnak veszi, az elutasításnak ott a pszichológiája. Kinek van dolga? Mindenkinek. Jó? Tehát az a lényeg, hogy ahogy én nemet mondok sokaknak, és egy jó pár ember le kell tiltani a Facebookon, mert csak tudod, támadnak, meg írnak, ne írják, nincs erre időm. Ha segítség kell, kérjél segítséget manipuláció nélkül. De ahogy mondtam, az ego az egy időpazarlógép, az egy támadógép, legtöbb nem tudja. Én azt mondom, nem, elég. A nőknek is meg kell tanulni ezt. Nem, Gáspár, nem. Vagy kitakarítod a buksit, vagy nem. És ezek hiányoztak, hogy egymást
felelősségre vonjuk, mert a sátáni programozás felelőtlenségre programozott minket. Cirkuszos, idegbeteg, bugyuta, óvodás viselkedési mintákkal. És minél evolúláltabb, fejlettebb a nő ebben az esetben, azt mondja, nem. Köszönöm szépen, nem. Ugyanakkor a nem. Azt mondja, nem, Helénke, velem te ne versengjél. Oké? Nem vagyok a haverod. Tudod? Meg kell tanulni ezekből a sátáni mintákból kiszállni. Először a nem, az mindig egy kicsit ilyen agresszív, önvédelmi energiával fog bírni. Ebből látsz rengeteget a Facebookon. Mondjál nemet! Hát nem tudom, de ez a minta eddig nem volt még jelen. Jó, akkor most mondjál nemet, és elkezdjük gyógyítani a mintákat. És a végén, még már tényleg az ember jól van, szereti önmagát, ott az önszeretet, akkor tudod, nemet tudsz mondani azokra az aspektusokra, amit téged nem táplál, és a közösségnek sem jó. Ez a legfontosabb. Olyan dolgokat vállaltunk be a rossz programozás miatt, ami se nekünk, se másnak nem volt jó. És ez az ökológiának pont az ellenkezője. Nagyon hálás vagyok, Robi, köszönöm szépen az idődet és az energiádat, illetve egy dolgot kérdeznék még. Van-e valami üzenetet a jelenkor női számára, amit most így esetleg kimaradt ebből a beszélgetésből, de még úgy érzed, hogy átadnál nekünk, vagy a férfiaknak is? Oké, inkább a A nők. nőknek jön le valami egy pillanat. Pillanat. Türelmesen megvárom. Oké, mi már jön, csak tudod. Szavakba foglalni ezeket nem mindig egyszerű, mert energiát fordítani. Tudod, tehát ez a látóknak, meg a csatornázóknak, tudod, ez ismerős, hogy oké, azt mondom, hogy ebben az időben mindenkinek az a feladata, hogy amennyire lehetséges, kitisztítsa a tudattalanját és a tudatalattiát. Ez az önmunka, ez frissíteni fogja a DNS-t, a DNS kapacitást, és lehetővé teszi ezt a titokban tartott eddigi isteni génnek az aktiválását. A sátáni rendszerben pont az volt a cél, hogy ne jöjjünk rá, hogy van bennünk egy isten gén, ami olyan erős teremtő lényé tesz minket, hogy a jelenlegi 13. dimenzióban lévő teremtői kollektív és az arkangyal kollektívával leszünk tehát egyenrangúak, vagy még erősebbek, és azért ereszkedtünk ide le, ebbe a szinte legalacsonyabb rezgésű világba, az egész világegyetembe, mert itt, ha ezt megtapasztaljuk, ezeket a mélységeket, innen tudunk igazán felemelkedni. És meg tudjuk haladni a háromdimenziós mátrixot azzal, hogy kitöröljük ezt az utálatos programozást az elménkből, a szívünkből, a testünkből és a sejtemlékeinkből, és galaktikus humánként tudunk úgy szeretve szívből egy új földet, egy új földi paradicsomot teremteni. Ez így legyen. And so be it. Köszönöm szépen, Romi, nagyon hálás vagyok neked. Szívesen, drága, jó volt. Remélem, hogy sokak számára ez ugyanolyan hasznos és segítséggel teli beszélgetés volt, mint amilyen nekem. Úgyhogy köszönöm, és csoda szép napot kívánok, és mindenkinek nagyon szép további napot kívánok. Szia, Robi, sziasztok! Szia, szép estét!